Én mondom Igen, neked. szokták azt csinálni, hogy oda jönnek, és ők is kérnek egy képet. Meg egyszer volt, ezt elmondod? Nem tudom, igen. Hogy ott voltunk a parkolóba, mentünk be, már nem tudom miért, és annyira izgatottak voltak ott két gyerek, hogy egymással fognak Jó, de ez geciség. Nagyon aranyosak voltak egyébként, de olyan izgatottak voltak, hogy együtt jöttek, és egymással fogtak. És mondtam nekik, hogy nyugodjatok meg, srácok, de valószínűleg nem bíztam megállni rögésték őket szívet. Mert a két gyerek együtt jött, és előttem kérte az egyik a másiktól a telefont, és rányújt, és kézzel fogtak. Az tényleg, az nagyon komoly volt. Azért majdnem sírtam ott a parkolóban. De egyébként aranyosak voltak, de szoktak ilyen szürreális helyzetek lenni. Hát igen. És felejtettem, bazdmeg. Form 1-et néztél?